Készen áll a motor a pécsi Adventure találkozóra. Utcai gumik vannak rajta, mivel nem fogunk offroad menni egyáltalán. Van egy ilyen közepes méretű drybagem, amiben benne vannak a ruháim, kamerafelszerelés, egyéb dolgok, illetve egy hátizsák, amiben kisebb, fontosabb cuccok vannak, mint például innivaló, kaja, pénztárca, stb. Beraktam a DB killereket, mert ilyen hosszabb útra jobb azért, kevésbé fáraszt a hang, illetve hát frissen olajozva a lánc, letakarítva az egész, úgyhogy reméljük, hogy a 800 km teljesen akadásmentesen fog majd telni. Akkora víz. Ez mély. Ez lesz az első nagyobb magyar adventure találkozó. Elméletileg 28 motor érkezik holnap reggelre Magyar Hertelenre. Ott lesz a szállásunk, ez Pécs fölött egy pici kis falu, ahol egy darab kocsma és egy termálfürdő van. Másra igazából nincs is szükségünk. Valami kiesett. Hoppá! Azt én nem szeretném elkapni. Csak sikerült. És hát Magyar Hertelenről indulunk holnap reggel egy ilyen 350 km-es csillagtúrára, majd vasárnap reggel jövök vissza haza Szegedre. Nem is dumálok tovább, inkább elmerülök a gondolataimba és élvezem az utat. Meg hát sietnem is kell egy kicsit, mert már megy le a nap és még sehol nem tartok. Úgy látom, hogy azért maradt még havunk rendesen. Itt egy pár napja elég nagy hóesés volt. Na, hát a telefon szerint lassan megérkezek. Meg egy 30 km van hát a durván, és pont időben, mert a nap is kezd most már elbújni. Néhányszor sikerült is eltévednem. Talán még Szerbiába is átmentem egyszer, de hát mondjuk úgy, hogy direkt volt. És akkor le kell venni az alját, hogy hozzáférjünk az axihoz természetesen? Az alját? Ja igen, nem, egy nagyobb kerék kéne. De nincs nagyobb, ez is 18-as. Az is 18-as? Persze. Ne bassz. Fogom a kormányt, és mint a biciklit tudod vagy. Jó. Kis kezdeti nehézség. Van fél óránk. Mondjuk, ja, tényleg. Már csak fél óra. Szombat reggel van, és elvileg a társaságnak a nagy része már reggelizik. Kis kezdeti nehézségek után, és nem indult az egyik motor, gyenge volt az akkumulátor. Ott vannak az adventure-ök. Szerintem nincs még itt mindenki, pedig 9-kor kiengedjük a kuplungot, aztán indulás van. Azért ez sem semmi látvány. Magyarországon szerintem elég ritka az ilyen alkalom, hogy ennyi LC8-as egy helyen.
the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero.